Sziasztok! Némi szünet és egy kis garázsfelújítást követően újra itt vagyok, és úgy gondoltam, hogy ebben a videóban most megosztok veletek néhány olyan hibát, amit annak idején én kezdő bringásként elkövettem, és amellett, hogy röhöghetünk ezeken a sztorikon, úgy gondolom, hogy lesz olyan, akinek esetleg hasznos lehet, és az én hibámból tanulva esetleg nem követi el azokat. Úgyhogy nem is szaporítanám a szót, kezdjünk is bele. Az első és talán leggyakrabban előforduló hiba, ami szinte minden kezdő bringással megesik egyszer, az az, hogy elmész bringázni és nem viszel magaddal pótbelsőt vagy pedig defektjavító készletet, és bringázás közben defektet kapsz. Ezt én is beszívtam, 15 kilométert toltam haza a bringát Harsányból Miskolcra Zoli barátommal, mert annak idején nem volt nálunk se belső, se pumpa, se ilyesmi. A defekt az az egyik legáltalánosabb probléma, amire egy bringázás során fel kell készülni, és ha nem is tudjuk ezt mi magunk megjavítani, legalább ahhoz alkalmas felszerelés jó, hogyha nálunk van. Én a pótbelsőre esküszök, én nem szeretek igazából pepecselni a gumiragasztással út közben, de minden alkalommal van nálam pótbelsőn kívül gumiragasztó készlet. Én összeraktam magamnak egy ilyen kis segélycsomagot, amiben a gumileszedő szerszámon, illetve a különböző foltokon kívül még egy szelepátalakító, illetve egy szelepmag is található. Ez nagyon sokszor jól jöhet, és ezeknek a dolgoknak a beszerzése a mai világban úgy gondolom, hogy nem fogja a csőd szélére taszítani a bringást, és akár egy ilyen Lidl-ös pumpával is el lehet lenni. Teljesen jó kis szerkezet, fémpumpa, nem a legkönnyebb verzió, de teljesen jól működik. Én ezt használom már elég régóta. Van, aki a CO patronos megoldásra esküszik, van, aki pedig ezt a sprés defektjavító habra esküszik. Azt én megmondom őszintén, én azt nem szeretem, én azt nem próbáltam. Illetve ugye most a tubeless rendszernek az elterjedésével vannak, akik nem visznek magukkal pótbelsőt. Én ennek ellenére, hogy tubelessre váltottam, még mindig viszek magammal pótbelsőt, mert lehet olyan, hogy szükség van rá. Illetve vannak ezek a tubeless javító készletek, ezekkel a kis bacon csíkokkal, amit a foldba vagy a lyukba beletuszkolva lehet segíteni a lyuknak a tömítését, illetve a folyadékra rásegíteni egy kicsit ezzel. Úgyhogy ez is egy jó kis szerkezet, de ezeket a ragasztó szetteket tényleg én pár száz forintért be lehet szerezni az Auchanba, a Tesco-ba, mindenhol szinte. Amit én még javaslok, hogyha nem tudsz gumit javítani, defektet javítani, akkor mindenképpen szálljál rá időt és tanuld meg. Nem egy ördöngősség, ez szerintem egy olyan alapvető skill, amit szerintem minden bringásnak érdemes elsajátítania. Második hiba, és sokak számára ez csak egy gumicsont, de szerintem nem lehet ezt nem elégszer elmondani, hogy nem használsz bukót. Én nagyon sokáig bukó nélkül tekertem, nagyjából olyan 2001 környékén vettem először egy bukót, Casco Techfire márkájú bukósisak volt. Nekem az én fejformámhoz a Casco, illetve a Uvexnek a bukói kompatibilisek, tehát ezek, amik kényelmesek számomra. Így visszatekintve már totál hülyének tartom magam, hogy 2001 előtt nem használtam bukót. Annak idején olyan dolgokkal próbáltuk úgymond legalizálni azt a dolgot a fejünkbe, hogy nem használunk bukót, hogy bukót csak a profik hordanak, mi úgysem megyünk olyan gyorsan, olyan sebességgel, meg hát, hogyha megnézed, akkor a Tour de France-on se használnak bukósisakot. Történetesen Andrei Kiviejev 2003-ban a Párizs-Nizzán elszenvedett halálos balesete után vezették be kötelezőnek a bukósisak használatát a nemzetközi kerékpárversenyeken. Sokan mondják, hogy egyébként városban nem kell használni, mert úgysem mész gyorsan, meg hamis biztonságérzetet kölcsönöz. Szerintem ez egy abszolút hülyeség. Lehet csinálni bármilyen statisztikát, meg felmérést. Ettől függetlenül az én ismeretségi körömben két kategória van, ami példaként vagy elrettentő példaként felhozható ebben a témakörben. Az egyik kategória, aki a bukó mentett meg a komolyabb fejsérüléstől, és ezért van még közöttünk. A másik kategória az pedig az, aki sajnos a bukót nem használta, és vagy ezért már nincs közöttünk, vagy súlyos felsérülést szenvedett.
Harmadik kategória nincs, tehát olyannal nem találkoztam még az ismeretségi körbe, aki a bukó miatt szenvedett volna súlyosabb fejsérülést, tehát akik erre appellálnak, hogy a bukósisak miatt fognak majd fejsérülést szenvedni, szerintem erre nagyon kicsi az esély, és én mindenkit arra szorgalmaznék, hogy használja a bukót. Még egy praktikus tanács, a bukót ne elsődlegesen kinézet alapján válasszuk, menjünk el, próbáljuk fel, és legyen biztonságos. Az összes többi, hogy van-e silt rajta, milyen színű, van-e benne bogárháló, hogy szellőzik, az már utána jöjjön. Mindenkinek más a fejformája, a bukógyártók általában egy-két fejformához passzoló sisakot gyártanak, fel kell próbálni, és ez alapján kell választani. Következő hiba, hogy ninját játszottunk a sötétben, gyakorlatilag nem használtunk szinte semmilyen lámpát se elől, se hátul. Annak idején, amikor én elkezdtem a bringázást, akkor a világításnak úgymond az elérhető csúcsa az a Ketály lámpák voltak, Ketály halogén első lámpák, illetve ez a hátsó ovális alakú 3 vagy 4 ledes hátsó lámpa volt, ami elérhető volt. Ezt több okból sem használtuk. Egyrészt beszerezni sem volt túl olcsó, másrészt a fenntartása is eléggé mondjuk úgy, hogy költséges volt, tehát ez a Ketály halogén lámpa 2 darab BB elemmel üzemelt, ezzel sem túlzottan sokáig, fényerejük az nagyon csekély volt, és úgy gondoltuk, hogy igazából, hogyha én látom az utat és haza tudok botorkálni, akkor az pont elég. Na hát ez is egy abszolút veszélyes hülyeség, amit mindenféleképpen javaslok elkerülni. Manapság már mondhatni fillérekért lehet kapni tölthető aksis lámpát, vagy akár ezeket a kis ilyen rendőrkielégítő, ilyen villogós ledes lámpákat már fillérekért be lehet szerezni. Ha tényleg látszani szeretnénk, akkor én javaslom, hogy valami erősebb, nagyobb fényerejű lámpára szavazzunk. Tényleg már az AliExpress-től elkezdve mindenhol beszerezhető ilyen olcsó fenntartási költségű USB-ről tölthető ledes lámpa, valamint már ugye bejöttek ezek a radaros lámpák, amiket megint csak azt mondom, hogy egy jó választás, és én már bánom, hogy régebb óta nem ruháztam be egy ilyen radarra, úgyhogy ez is segít minket abból, hogy észrevegyük mi is azt, hogy felénk mi közeledik. A következő baki, amivel igencsak kiszúrhatunk magunkkal, az az eléhezés és a kiszáradás. Idővel az ember rájön, hogyha más nem mondja neki, hogy amikor már megéhezel vagy megszomjazol, az már úgymond régen rossz, és akkor már az eléhezés fázisában vagy, akkor már nem úgy fognak hasznosulni a tápanyagok, nem olyan gyorsan, mint ahogy azt magadhoz tudod venni. Úgyhogy erre érdemes mindig figyelni, hogyha hosszabb tekerésekre megyünk, hogy legyen nálunk elég elemózsia, és itt nincsen igazából ökölszabály, hogy mit érdemes magaddal vinni, ezt mindenkinek magának kell kitapasztalnia, mert van akinek a kolbászos szendvics lesz jó, van akinek meg a gyümölcsszelet, vagy az izotóniás ital, vagy az energiagélek, de az mindenféleképpen fontos, hogyha te hajlamos vagy arra, hogy ne igyál, vagy ne egyél mondjuk bringázás közben, mert elfelejted, vagy nem érzed indokoltnak, akkor is állíts be egy időzítőt mondjuk az órán, a GPS-en, bárhol, egy figyelmeztetőt, és bizonyos időközönként vegyél magadhoz szénhidrátot, vegyél magadhoz szőlőcukrot, igyál, maradjon meg az az energia készleted, amiből majd taposni tudod a pedált. Mert bizony nagyon kellemetlen szituációkba lehet keveredni. Én például volt, hogy annyira eléheztem Felsőtárkánytól Nagymező felé vissza a szerpentinen, hogy gyakorlatilag le kellett ülnöm az út szélére, és magamhoz kellett térnem, mert már az ájulás határán voltam. Tanultam belőle, innentől kezdve jobban odafigyeltem rá, hogy mit és mennyit veszek magamhoz. Nagyon kell arra is figyelni, hogy manapság már nagyon-nagyon szárazak a nyarak, és hogy legyen nálunk mindig elég folyadék, tényleg, hogyha bármi probléma van, akkor tudjunk magunkhoz venni. És még amit érdemes szem előtt tartani, hogy egy új készítményt, egy új energiaszeletet, egy új energiagélt, izotóniás italt nem mondjuk a
4-5 hónapja tervezgetett alpesi túránkon próbáljunk ki először, mert az is rettentően kellemetlen lehet, hogyha mondjuk a gyomrunk nem bírja, és mondjuk ránk jön egy hányás vagy cifrafosás. Úgyhogy ezeket mindenféleképpen szépen óvatosan apránként tapasztaljuk meg, hogy mi az, amit a szervezetünk tolerál és szeret, és ennek megfelelően próbáljuk összeállítani azt, hogy mi az, amit magunkkal viszünk mondjuk egy bringatúrára. És végül, de nem utolsó sorban az egyik kedvencem, kerékpár karbantartás agyatlanul, mégpedig bármit megszerelni bármilyen szerszámmal, nem megfelelő módon. Nos, annak idején mi a panelnek a pincéjébe mindent bármivel próbáltunk megszerelni, ami kezünk ügyébe akadt. Ezt a hozzáállásunkat leginkább a költséghatékonyság és a célszerszámok korlátozott hozzáférhetősége indukálta, és egy szó mint száz érdemesebb most már befektetni egy alapszerszámkészletbe, amivel úgymond a saját bringánkon az alap dolgokat meg tudjuk szerelni. Én annak idején nagyon szerettem, és azóta is szeretem egyébként ezt a kombinált fogót, mivel ez egy multifunkciós szerszám, tehát ezzel ugye bármit is meg lehet csinálni, bármit meg tudok fogni, és bármilyen csavart ki tudok csavarni, aminek belefér a pofájába igazából a csavar feje. Egyébként meglepő módon az RST teleszkópoknak a záró kupakját ezzel, hogyha itt teljesen kinyitottam, tökéletesen beleillett és teljesen jól ki lehetett vele csavarni, de csináltunk mi eléggé cifra dolgokat, és láttam eléggé cifra megoldásokat, illetve láttam már a panelnek a beton lépcsőjén vésővel és kalapáccsal elvágott bovdent is, illetve vágtam én is személy szerint vasfűrésszel, fémfűrésszel spirális bovdenházat. Nyilván nem lett olyan a végeredmény, amilyet szerettünk volna, de akkor igazából ez volt. Illetve egy elég extrém eset volt, amikor középcsapágy szerszám hiánya miatt egy satuba befogva a középcsapágyat próbáltuk kicsavarni, a vázat forgatva, igazából a középcsapágyházból a középcsapágyat. Amúgy sikerült, de ez egy nagyon extrém eset volt. A mai világban úgy gondolom, hogy már ezek a célszerszámok is elég elérhető árban hozzáférhetőek. A csatornámon is láthattátok, például a Lidlnek a szerszámkészlete valami 11 000 forint körül volt, és azt szerintem egy tökéletes kezdés lehet egy otthoni kerékpárszerelésre. Ha annak idején az elérhető lett volna a mi korunkba, akkor az nagyon nagy segítséget jelentett volna, és rendkívül sok pénzt megtakaríthattam volna, már csak az elbarmolt szerszámok és az elbarmolt alkatrészek költségét is, hogyha számolom. Ami még ehhez a témához tartozik, és szerintem nem érdemes elmenni mellette, az pedig a szent VD40. Mert hogy a VD40 az, ami hát rá van írva, hogy multi-use product, tehát bármire jó, úgyhogy mi bármire is használtuk, ezt fújtuk tényleg mindenhová. A lánctól, a bovdenházon keresztül, a műanyag alkatrészeket takarítottuk vele, sőt volt olyan, aki a telónak a teljesítményét próbálta ezzel javítani, fújták a becsúszó szárra, mint állat. Nyilván ennek idővel az lett az eredménye, hogy a Simmering köszönte szépen, de elfáradt, ugyanis ez megeszi a gumi és műanyag alkatrészeket, és elkezdte fosni az olajat a becsúszónál. Ez nem jó mindenre, és csak speciális kenőanyagokat érdemes használni szerintem speciális területekre, például a láncra olyat, ami kifejezetten láncra van kitalálva, ez mondjuk egy viaszos kenőanyag, ez egyébként nekem tökre bevált ez a Sudal viasz, ezt valaki a Decathlonos viaszos videó alatt javasolta, és innen is köszönöm szépen, ez teljesen jól bevált, úgyhogy ezt ajánlom. És még amire használták, és egyébként erre még akár jó is lehet, az acélvázaknak a kis lyukain keresztül fújkálták be az acélvázat belülről vele, hogy majd ezzel úgymond korróziógátló hatása lesz, mert ugye az is van, hogy korróziógátló, nedvességkiszorító hatása van, tehát arra is jó lesz, de nagyon sokan még a mai napig fújják a láncra, mint az állat. Nem, ez nem lánckenő spré, ez nem arra való. Befújod vele egy bringázásig, mondjuk egy 40 km-es tekerést le tudsz vele, oké, de
de csak gyűjti a koszt, és nem fog benne maradni, rendesen nem fog kenni. Úgyhogy ezt én semmiféleképpen nem ajánlom, erre ne használjuk bringakenésre. Nos, ez lenne az 5 alapvető hiba, amit úgy gondolom, hogy kezdő bringásként, illetve bringásként érdemes elkerülni. Ha nektek is van hasonló gyűjtésetek, akkor azt várom a kommentmezőbe, illetve azt is leírhatjátok, hogy ebből az 5-ből mi az, amit ti elkövettetek. Nem ér csalni, biztos, hogy van olyan, amit ti is benéztetek. Úgyhogy ez a videó most ennyi lett volna, remélem tetszett, vagy találtatok benne valami hasznosat. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!